Sziasztok! Most lelkitársi kapcsolódás után érdeklődünk. Azt nézzük meg, hogy mi a helyzet a lelkitársaknál. Az én olvasásomban, az én értelmezésem szerint a lelkitársak nem kifejezetten párkapcsolat miatt találkoznak, de ez sem kizárt. Az lelkitársak tulajdonképpen olyan lélekszerződéssel rendelkeznek, amelyik arról szól, hogy ők ebben az életükben, amikor találkoznak, akkor vagy kapcsolatba kerülnek, inkább így mondom, mert nem biztos, hogy találkoznak, de amikor kapcsolatba kerülnek, akkor ők a másiknak az életfeladat megoldásában segítenek, terelik az életfeladatok irányába, és ezt nem mindig a mi egónk számára kellemes módon teszik. Sokszor pontosan a bántással próbálnak bennünket arra rávenni, hogy álljunk már rá az életfeladatunkra. És mivel több kisebb-nagyobb életfeladatunk is van, aki mindegy, szóval több kisebb-nagyobb életfeladatunk van, ezért az, hogy most éppen melyiknek a megvalósítása a cél, azt úgy nem lehet tudni, illetve most ilyesmire kérdezzünk rá, hogy mit lehet tudni az ő kapcsolódásukról. Hát ha kiderül az is, hogy mi itt az életfeladat egyikőjük, másikőjüknál, mert hogy azért ez oda-vissza működik, tehát hogy amit az egyik tanít neki, a másik is tanít, vagy az egyik is tanít a másiknak, és a másik is az egyiknek. No, akkor bele is kezdünk, úgyhogy ezeket azért mondom el az elején mindig, mert gyakran jön a kommentbe, hogy nem értik, vagy nem tudják, és mivel hogy én lehet, hogy másképp értelmezem, az én tudásom alapján másképp, mint ahogyan ez akár más videókban, ezért nagyon fontos ezt tisztázni. Úgyhogy megnézzük most, hogy mi a helyzet, milyen energiák vannak jelen abban az lelkitársi kapcsolódásban, amelyiknek most az energiája ide érkezik hozzánk. Mit tudhatunk meg erről a kapcsolódásról? No, hát itt nagyon megváltozó külső körülményekről beszélnek a lapok, méghozzá kellemetlen módon, méghozzá olyan módon, ami aztán teljesen elbizonytalanítja mindkettőjüket, vagy csak az egyikőjüket. Szóval itt azt látom, hogy a külső körülmények azok, nagyot fordulnak. Hát ezen nem is csodálkozom egyébként, mert néhány napon belül egy 2 hetes időtartamra olyan energiák aktiválódnak, akinek ebben a születési horoszkóp képletében ez fontos helyen van, például nekem is, ott nagyon-nagyon különleges, és akár különlegesen nehéz is lehet, de mindenképpen észrevehető módon. És itt is erről beszélnek, hogy ebben az esetben, ebben a kapcsolódásban külső körülmények drasztikus változására lehet számítani, ami a pillanatnyi helyzetet, vagy az eddig elképzelteket teljesen felülírhatja. Ha nem is írja felül, akkor megváltoztatáson kell gondolkodni, mert ezek az dolgok, ezek a változások, amik jönnek, azok nem lesznek kellemesek, bár váratlanok lesznek, és lehet, hogy így elsőre nem lesznek kellemesek. Hosszú távú hatása, általában az ilyen energiáknak hosszú távon mutatkozik meg a pozitív hatása, de amikor megéljük, hát az valami elképesztő, úgyhogy erről egy ilyen energiáról beszélnek. Most megnézzük akkor, hogy mit tudhatunk meg itt az ellenségről. Mi az, amit az ellenségről tudhatunk? Egyeseknél munkahelyi változások következnek be. Olyan munkahelyi változások, amelyek, mint mondtam, az ő életfeladatát segítik. Például valaki már jó ideje nem érzi jól magát a munkahelyen,
de ott marad, mert mondjuk kell a pénz, ott marad, mert egyébként nem szívesen mozdul, de azt mondják a lapok, hogy bizony, itt lehet, hogy olyan külső esemény történik, hogy mennie kell. És nem feltétlen azt jelenti, hogy vagy őt rúgják ki, hanem például ilyen esetben az is elő szokott fordulni, hogy megszűnik a cég. Vagy például albérletnél eladják alól az albérletet. Tehát ilyen jellegű dolog is lehet, és nem attól, vagy nem azzal van a probléma, hogy ő rosszul csinálta volna a dolgát, hanem, mint mondtam, külső körülményváltozás lehetséges, és hirtelen és első pillanatban nem biztos, hogy kellemes élményt jelent. A másik lehetőség, hogyha nem a munkára és nem így egyéb dolgokra nézem, hanem például párkapcsolatra, akkor lehetséges, hogy a kettőtök között meglévő távolság, a kettőtök között meglévő szokáskülönbségek tekintetében történik valami olyan esemény, ami ezt felülírja. Elképzelhető olyan eset, hogy gondolkodtatok már azon, hogy összeköltöztök, de annyira különböző a szokásotok, hogy el se tudjátok képzelni, hogy tudnátok ti a másikkal kijönni. És történik egy olyan esemény, mint mondtam, hogyha a másik albérletben lakik, akkor egyszerűen eladják alól az albérletet, és ő nem tud máshova menni, azt mondja, hogy figyelj, próbáljuk meg együtt, mert most hova menjek, nincsen kaucióra pénzem. Szóval ilyen jellegű drasztikus változásra is lehet számítani, ami, mint mondtam, első pillanatra nem lesz kellemes, eső ránézésre, de hosszú távon azért mégiscsak jónak mutatkozik. Megnézzük még itt a bírót, hogy ez mit jelent. Mit jelent a bíró? Hát itt, ahogyan itt a példában mondtam, mint hogyha erre így ráéreztem volna, itt lehet, hogy például anyagi téren lesz az, ami megrázó lesz az esemény, tehát az anyagi érintettség lesz az, ami külső körülményként ér, a munkahely elvesztésétől kezdve az albérletig, szóval, hogy az anyagiakat fogja érinteni leginkább. Bár elképzelhető, hogy ezen úgy gondolkoztatok eddig, hogy azzal nem foglalkozunk, tehát hogy lehet, hogy eddig is az volt az ok, amiért nem tudtatok tovább lépni a kapcsolatban, de lehetséges, hogy itt most ez a nagy változás ezt mind a háttérbe szorítja, mert egy olyan fordulat jön, aminek hatására hát muszáj mást csinálni, mint amit eddig. No, hát akkor megnézzük azt, hogy egyébként milyen gondolatok lesznek a női és férfi lelkitársban, a másikkal összefüggésben. Úgyhogy a kérdés az, hogy mit gondol a férfi lelkitárs a nőről, kettőt kérnék szépen, és fordítva is majd, hogy ott is kettőt. Először tehát a férfi lelkitárs mit gondol a női lélektársról, ha rágondol. És a nő a férfiről. Elképzelhető itt bizony az, hogy a férfi azt gondolja, hogy a női lélektárs húzóckodik, nem biztos, hogy ő benne van ebben az új kezdetben, lehet, hogy a női lélektárs az, aki ezt a váratlan eseményeket szemléli, és a férfival történnek, a férfi körülményeiben történnek ezek a változások, és a nőnek kell úgymond itt a másik fajta hozzáállással lenni, és a férfi esetében pedig azt látjuk, hogy ő úgy gondolja, hogy a nő erre nem biztos, hogy képes, vagy nem biztos, hogy fel van készülve. Megnézzük akkor, milyen kiegészítő információ jön ehhez.
Továbbra is azt gondolom, hogy a férfi is azt gondolja, hogy a nőről, hogy a kettejük közötti távolság az tulajdonképpen abból is eredhetett, ahogyan az előbb példaként mondtam, hogy nagyon eltérő az ő szokás világuk, illetve az is lehet, hogy a nőnek lehet olyan szokásai, amit a férfi egyenlőre eddig nem nagyon tudott elfogadni, vagy nem nagyon tudott vele mit csinálni. Lehet, hogy nagyon különbözik, például mondok egy példát, hogy az egyik őjük az állandó délutánba dolgozik, a másik meg napközben, és akkor sosincs otthon este, de akkor hogy fogunk találkozni? Tehát például ilyesmire gondolok. És valahogy ilyen energiát érzek itt, hogy a férfi lélektárs ilyesmin gondolkodik, hogy de hát akkor hogyan fog ez alakulni, és a nő az hogyan fog ezen változtatni, mert jelenleg ahogy kinéz, hát az nem egy kellemesnek ígérkező dolog. Viszont a nő részéről meg azt látjuk, hogy ő meg azt hiszi, azt gondolja, hogy a férfi nem biztos, hogy ő például a családjával kapcsolatosan tud, vagy a kettejük közös életével kapcsolatosan dűlőre jutott már, nem tudja, vagy legalábbis úgy gondolja, hogy a férfi még nem tudott dönteni, amit tulajdonképpen jól is gondol, hiszen a férfinak olyan dilemmái vannak, hogy ő nem tud azonosulni esetleg a nőnek a szokásaival, azzal, hogy ahogyan a nő él, és akkor itt ilyen jellegű is lehet, de nem csak az élettel, tehát a közös életről lehet itt szó, hanem a közös gondolatokról, vagy a közös szórakozásról, közös nyaralásról, itt bármi ilyesmi szóba jöhet. A lényeg az, hogy a női lélektárs úgy gondolja, hogy a férfi még nem tudja, hogy mit is akar valójában. Megnézzük akkor itt a bírót, és a másikat is, hogy mi a... Lehetséges, hogy a nő azt is gondolja egyébként, hogy a férfi esetében túl sok az aggodalom, túl sok a félelem, túl sok az agyalása miatt, hogy neki mit kell, miről kell lemondania, mi az, amit meg kell változtatnia, és lehet, hogy ebből a szempontból nem áll még készen a férfi. És mind ahogy ott az előbb láttuk, ez a dilemma, ez a bizonytalanság akár már jó ideje eltarthat, és azért lehet az, hogy most külső körülmények, égiek, vagy mindegy, hogy minek nevezem, tehát a külső körülmények változnak meg olyan módon, hogy na most már ne szórakozzatok már, tessék eldönteni, hogy mit akartok, tessék eldönteni, hogy merre az út, és csinálni kell. És hát itt ez mutatkozik meg, legalábbis a női részről ez látszik, hogy a férfi bizonytalan, a férfi meg úgy gondolja, hogy a nővel ő egyelőre nem tud mit kezdeni. De hát ezt úgy lehet kipróbálni, hogy tud-e mit kezdeni, hogyha vele lesznek lökve egy szituációba, aztán azon majd kiderül. Úgyhogy megnézzük egyébként, hogy érzelmileg hogy vannak ők egymással. Mit éreznek egymás iránt ezek a lelkitársak? Először a férfi, hogyan érez a nő iránt? Kettőt kérek. A férfi mit érez a nő iránt, és a nő a férfi iránt. Hát a férfi úgy látom, hogy nagyon mélyen benne van ebben a kapcsolatban. Nagyon mélyen ott van a nő, tehát az érzéseivel nagyon mélyen kapcsolódik a nőhöz. Bármilyen kapcsolatról legyen is szó, mert ugye itt eddig még az előzőnél is, a gondolatoknál is akár munka kapcsolódás is létre, vagy arról is szólhatott, de itt is azt mutatják a lapok, hogy nagyon-nagyon szoros a kötődés a férfi részéről a nő irányába, és ez így tényleg mutatják, hogy itt ők valódi, a férfi is úgy érzi, hogy ő nekik valami nagyobb isteni kapcsolatuk van egymással. Megnézzük akkor, hogy mi a bővebb információ, ami ide jön.
No hát ez már nem annyira arról szól, hogy munkatársi kapcsolódás, hanem azt érzi a férfi, hogy itt igencsak erős testi vágyak vannak, igencsak erős szeretetérzés is van, bár amikor magában elgondolkodik erről a kapcsolatról, akkor ő úgymond fél ettől, ürességet érez, nem tudja ezzel mit kezdeni, de mindenki, akinek érzelmi sérülései van, előző kapcsolatból, gyermekkorból, előző inkarnációból, tehát amikor érzelmi sérülést hoz, vagy még a friss is hozzátársul, akkor teljesen életszerű az, hogy nem meri megélni ezt az érzést, és inkább ezt az üresség érzését éli meg az életében, pedig látszik, hogy ez tiszta, pozitív, tehát ahogyan ő ezzel a nővel kapcsolatosan érez, az valami csoda. Tehát, hogy az ő érzései csodaszámba mennek ezzel a női lélektársal kapcsolatosan. A nő részéről pedig, hát mondjuk úgy, hogy ő a bizonytalansággal is lehet összefüggésben, de az is lehetséges ebben az esetben, hogy ő nagyon magabiztos így az érzések tekintetében. Olyan módon magabiztos, hogy ő tudja, hogy mit akar. Ő tudja, hogy ezt a férfit akarja, tudja, hogy ez a kapcsolat az, amire neki szüksége van. Megnézzük akkor, hogy mi a részletek. Itt mit tudhatunk meg részletekből. Úgy gondolom, hogy nincsenek azért illúziói, hogy ez, ha kettejük kapcsolatából hosszú távú elköteleződés lesz, akkor az nem fenékig tejfel lesz a kapcsolódás, és talán pontosan ezért van benne ez a bizonytalanság, ez a biztos bizonytalanság, mert néhány olyan dolgot kell megváltoztatni mindkettejüknek, olyan fajta berögzült, akár saját maguknak tett ígéretet is, amit megkíván az, hogy ennek a kapcsolatnak az újdonsága, és az, hogy ebből valamiféle reményteljes valóság legyen. Úgyhogy itt azt hiszem, hogy a nő az, aki racionálisan látja ezt a kapcsolatot. Nem a felhőkben jár. Nem mondom, hogy a férfi igen, de a férfinál nincs ott ez az ennyire észszerűen átgondolt érzelmek, mint itt. Tehát az, hogy vannak érzelmek, az egyértelmű, hogy a nő részéről is vannak, de az is van, hogy ő ezt így már mérlegelte magában, ő az a fajta érzelemmel rendelkezik, amikor nem engedi, hogy magával sodorja az érzelem őt. Tehát, hogy ő tudatosan is átgondolta, hogy mire lehet itt ebben a kapcsolatban számítani. De megnézzük, hogy mire lehet ebben a kapcsolatban számítani a következő 1-2 hétben. Mire lehet számítani ebben a lelkitársi kapcsolatban a következő 1-2 hétben. Erre vagyok kíváncsi. Mire lehet számítani következő 1-2 hétben. Beszélgetésre tovább folytatódik, azt hiszem, az isteni közbeavatkozás. Tovább folytatódik az, hogy gondoljuk át ezeket a váratlan lehetőségeket, váratlan eseményeket, közösen gondoljuk át, és mérlegeljünk. Megnézzük akkor, hogy mit jelent itt a katonatiszt. Ugye ez a távolság, ez azt jelenti, vagy hát a katonatiszt, és az, hogy nem mertek eddig közeledni egymáshoz, ez most azt is mutatja, hogy bizony
azt hiszem, hogy itt ezek az égi energiák pontosan, mint ahogy az elején is mondtam, pontosan azt csinálják, hogy ne totoljázatok most már, hagyjátok már hátra végre ezt a jaj, de félek, jaj, mi lesz velem energiát, és merjétek megélni azokat a mély érzéseket, amik bennetek vannak, mert hogy eddig állandóan félve a változástól, félve attól, hogy ez hogyan valósult meg a hétköznapokban, mindig hátrébb léptek. És bizony azt tapasztaltam, hogy nem is vagyunk ennek tudatában, hogy valójában ezt csináljuk. Nem is vagyunk tudatában annak, hogy így, energia szinten így viselkedünk, viszont, amit már nagyon sokszor mondtam, a férfiaknak erre különlegesen érzékelőjük van. Ők érzékelik, hogyha például egy nő energiáiban nincs meg az a határozottság, hogy de igen, kell lesz. Tehát hiába mondom, hogyha energetikai szinten nem ez van bennem, mert ott van még a félelem. És ehhez nagyon jó, hogyha például olyan elengedéseket használ az ember, technikákat, amivel ezt felül tudja magában írni. Erről szóltak például az elengedés videók is, és annak hatására olyan dolgok tudnak felszabadulni bennünk, tehát hogyha csinálunk ilyen elengedés technikát, olyan dolgok tudnak felszabadulni bennünk, amiről hát eddig nem is tudtuk, hogy ott van, de ésszel ki lehet találni, meg lehet próbálni bármit, mert ártani nem árthatunk vele. Megnézzük még akkor a gondolatot, hogy min megy itt az agyalás. Mi lesz az, amin amit az előbb is a legelején mondtam, hogy itt lehet, hogy a legnagyobb probléma a következő egy-két hetes időszakban azon lesz, hogy a múltbeli szokásainkat, azokat a szokásokat, amikor egyik vagy másik újuk hát nem mindig volt őszinte, vagy nem mindig volt megbízható, akkor az bizony egy nagy változással le kell cserélni, és hát ez nem fog menni olyan egyszerűen, ez belső küzdelemmel, belső vívódással, és legelőször azzal jár, hogy őszintén szembesülünk, vagy szembe nézünk magunkkal. Itt is ezt mondtam, hogy nem feltétlenül tudjuk mi, hogy húzódozunk. Például a vízöntő energiával rendelkezőknél nem csak a nap meg az aszcendens, hanem akármilyen Vénusz vagy más energiákkal, felszállóval rendelkezőknél is ösztönösen ők félnek attól, hogy ők kiengedjék azt a mély érzelmet, amik bennük van. És ők ez azért vannak vízöntő jegyben a bolygói, vagy az egyes energiák, mert bizony neki ezzel nagy-nagy feladata van, mint ahogy mondtam, vannak kis életfeladatok, meg vannak nagyobbak is, na hát ez egy ilyen lehet, akár kicsi, vagy akár nagy, és attól függően, hogy mi van, meg van-e súlyozva, mert esetleg előző inkarnációban már nem sikerült, szóval ilyenekről is lehet információt kapni az asztrológiai horoszkópból, és akár itt is erről lehet szó, mint ahogy itt mondtam, nincs tudatában annak azzal, hogy valamelyikőjük, hogy ők érzelmileg távolságtartó, és most úgy tűnik, hogy ebben lesznek így elmozdulások, vagy erre próbálják rávenni őket az energiák, hogy mozduljanak el, és adják már hátra ezt a védekezést, és engedjék meg az átalakulást, engedjék meg a változást is, ezeket a régi őszintétlen sémákat is hátra kell hagyni. Én nagyon remélem, hogy ebben az energiában nem csak hogyha elér benneteket, nem csak a negatívat látjátok meg, hanem ezt a pozitív oldalát is, amit én igyekszek kihangsúlyozni, mert a negatívot azt úgyis megéljük, hát azt a legkönnyebb. Szóval azért csinálom a videót, hát ha valakinek tud ez segíteni, és könnyebben elviseli, én, ha így rá tudok készülni egy ilyen energiára, akkor én könnyebben élem meg. Majd tudom, hogy mi történik, tudom, hogy miért történik,
és akkor onnantól kezdve úgy gondolom, hogy oké, akkor legyünk túl rajta, mert a teremtőnek ez az akarata, és én mindig azt mondom, hogy legyen meg az ő akarata, tehát hogyha ő ezt szabja ki rám, akkor legyen így, akkor biztos hozza a jót is hozzá, mert hogy nála az egyensúly megvan. Kívánom, hogy így tudjatok hozzáállni ti is, ezentúl mindenféle dologhoz, mert nagyon hasznos tud lenni, amikor nem csak a negatív élményeket nézzük, és köszönöm, hogy itt vagytok, és megnéztétek, és köszönöm a lájkot, a feliratkozásokat, köszönöm a kommenteket is, és hát mindenkinek minden jót kívánok, ja, és akkor az első hozzászólásban az elérhetőségemet oda teszem, hogyha valakinek mégis valamilyen kérdése van, vagy meg szeretne keresni, akkor nyugodtan tud. Mindenkinek minden jót kívánok, sok erőt és kitartást ehhez, az energiához. Sziasztok!